Sziasztok! Üdv egy újabb Lidl heti bevásárlós videóban, és ez nem akármilyen heti bevásárlás, hisz ugye a mai naptól kezdve japán hetek vannak a Lidlben, és hát akik nézik egy jó ideje a csatornát, tudhatják, hogy nagy japán rajongók vagyunk, úgyhogy nekem muszáj volt mindenképpen mennem reggel, illetve hát nem egyedül mentem, jött velem Ákos is, hogy megnézzük, hogy akkor mi is a kínálat, és hogy ezek közül mik azok a dolgok, amiket úgy meg is vennénk itthonra megkóstolás céljából. Úgyhogy a mai napon abban lesz egy kicsit különlegesebb ez a videó, hogy egyrészt ugye megmutatom, hogy miket vásároltunk, külön azt, hogy a japán termékek mik voltak végül, illetve menütervezés is lesz, és az ebédet is felveszem, amikor ugyanis a mai napon a japán termékek közül fogunk ebédelni, hogy akkor lássátok azt, hogy milyenek is ezek a termékek. Még azt hozzá szeretném tenni, hogy legalább 3-an írtatok rám az elmúlt napokban, hogy láttam-e, hogy japán hetek vannak, és szerencsére láttam is, de ettől függetlenül köszönöm minden is, hogy emlékeztettetek rá. Na de akkor kezdjünk is bele. Kezdjük ismételten a zöldség szekcióval. Került a kosárba egy újhagyma, egy uborka, egy fürtös paradicsom, ez most le volt akciózva, 4 darab ilyen red chief alma, banánunk még van itthon, 2 darab citrom, mert majd sütni szeretnék a héten, 2 darab fokhagyma, 3 darab vöröshagyma, 2 darab California paprika, és akkor azt hiszem a zöldségek ennyi. Azért is megyek ezen úgy gyorsan végig, hisz szerintem többet fogok inkább beszélni majd a japán termékekről. Szóval folytatom is, ugye vettem egy doboz tojást, ugye a süti miatt is, meg a szokásos reggelik, vacsorák, vettem mákot, és igen, tudom, múlt héten is mákos sütit csináltunk, viszont a héten szeretnék mákos gubát csinálni, és ezzel ismételten elárultam egy ételt, és ugye elfogyott a mák itthon. Mi nagyon szeretjük, tehát hogy viszonylag gyakran vannak itthon mákos sütik. Vettem egy csomag lencsét, 3 darab laktózmentes joghurt, kivételesen most vettem egy burattát, mert ez akciós volt, 2 darab laktózmentes túró, mert akciós volt, és ilyenkor mindig meg szoktam nézni, hogy ugye meddig jó, hogy addig mindenképpen ugye elhasználjuk. 2 liter laktózmentes tej, vettem egy füstölt kolozsvári szalonnát, az egyik főételhez fog kelleni, és vettem 3 félét is, mert mindegyik akcióban volt. Egy ilyen kiló csirkecomb mixet, ezek amúgy mind mennek majd a fagyasztóba, mármint a húsok. Egy sertéslapockát, ezt most nem fogom félbevágni, mert általában félbe szoktam vágni, hisz ugye nekünk egy evésre az úgy bőven elég, viszont szeretnék majd csinálni ismételten ilyen tépet húsit, és ahhoz meg ugye jobb, hogyha így egyben van, úgyhogy egybe fogom majd lefagyasztani. És akkor vettem, ez egy kicsit több mint 1 kiló, 1,2 kiló csirkemell filét, ezt viszont majd ketté szedem, és úgy fagyasztom le, hisz az egy evésre nekünk akkor úgy elég lesz. Na, tehát ez volt úgymond az átlagos bevásárlás része, és amint látjátok, felvágottakat egyáltalán nem vettem meg sajtot, mert az még bőven van. Tehát múltkor egy kicsit többet vettem, mint kellett volna, és a hétre még azok bőven elegek lesznek, úgyhogy ezért is az most nincsen itt a bevásárlásnál. Akkor kezdjünk is bele, és kezdeném a hűtött termékekkel, hogy azokat ugye el tudjam rakni minél gyorsabban a hűtőbe. Vettünk egyszer egy ilyen 10 darabos yakitori nyársat. A yakitori az amúgy konkrétan azt jelenti, hogy sült csirke. Hasonlót lehetett régen venni a metróban, ugye mi szoktunk metróba is menni, így nem tudom, egy évben 2-szer, viszont már nagyon régóta nem lehet kapni, úgyhogy most ezt megláttam, gondoltam megnézzük, hogy ez milyen. Ugye ez inkább egy ilyen egyszemélyes adag, ugye ez 180 g. Amit fogok csinálni majd az ebédhez, az az, hogy fel fogok rakni rizst főzni, és ugye az lesz hozzá pluszban. Tehát ez lesz az egyik étel, amit amúgy megkóstolunk, és akkor meglátjuk, hogy jó-e vagy sem. Amúgy több minden volt a fagyasztott részleg között, ami amúgy még úgy szimpatikus volt. Volt gyoza többféle ízben, voltak ilyen kész rámenek fagyasztottan, és ugye csak forró vízbe kell rakni, és akkor kész is. De már úgy voltunk vele, hogy jó, most akkor ezeket már ne rakjuk be a kosárba, most egyelőre legyen ez elég. Max, hogyha úgy van, mert csütörtökön szeretnék menni a Lidlbe még, mert akkor az olívaolaj, amit én használni szoktam, az le lesz értékelve, úgyhogy azt szeretnék majd venni, kb. Csak amiatt akarnék amúgy csütörtökön elszaladni a Lidlbe. És akkor ha még esetleg vannak azok a fagyasztott dolgok, akkor lehet, hogy azok közül valamit veszek még, de most úgy voltunk vele, hogy oké, most már álljunk le.
és ne vegyünk mást. Na de, a lényeg, hogy akkor ezt a jakitorit fogjuk megkóstolni. Vettünk egy ilyen, ez a sima hűtő részlegen volt, yaki udont. Ebből volt egy szobás verzió is, de minket most ez az udonos érdekelt, ezt Ákos választotta magának, úgyhogy ezt ő fogja nagy részben megenni, de majd én is meg szeretném azért kóstolni. Ez amúgy 400 grammos, tehát ez szerintem egy bőséges, egyszemélyes adag lehet. Ez lesz, ezt csak ugye fel kell melegíteni, a nyársakat meg majd gondolom be kell rakni a sütőbe, úgyhogy ezt is meg fogjuk kóstolni. Amit még megkóstolunk, azok ilyen kis, különbözőféle kis tapaszok voltak, rákos, vagy ilyen algás, meg hasonló. Most mi ezt a kókuszos csilis rákot választottuk, és ezt ugye nem kell megmelegíteni, ezt ugye így hidegen kell megkóstolni. Úgyhogy ebből választottuk ezt a fajtát, hogy így ilyen kis kiegészítésnek a mai naphoz, úgyhogy ma bőséges ebéd lesz mindenféle különlegességgel. Akkor, amit még a mai napon ebédre meg fogunk kóstolni, az egy ilyen csirkés, zöldséges gyóza, ugye ezek ilyen húsos batyúk, de ugye van még ilyen sima zöldséges verzió is. Ezeket én úgymond jobban szeretem ugye magam csinálni, hisz ugye frissen a legjobb, de azért néha elcsábulok, hogyha látok új fajtákat, vagy valami újdonságot, hogy akkor ugye megkóstolni. Ez ugye csak hűtve van, én ezt ugye úgy szoktam elkészíteni, hogy serpenyőbe rakok egy kicsi olajat, belerakom a kis batyukat, ráöntök, hát egy ilyen, attól függ ugye, hogy mekkora a mennyiség, de egy kevés vizet, egy pár evőkanál vizet, és ugye lefedem, és a gőzben fog ugye a tészta megpuhulni, illetve az alja ugye ropogósra sülni. De majd akkor láthatjátok, hogy ezt ugye hogyan készítem el, tehát ez lesz a másik, amit elfogyasztunk. Elég sok minden, max ami marad, azt vacsorára megesszük, de gondoltam, minél több mindent mutassak meg nektek. Amit vettünk még, ezek joghurtok, mind a háromfélét megvettük, van egy ilyen yuzu ízű, ez ugye egy ilyen citromfajta, amit Japánban lehet kapni. Akkor van cseresznyefa virágzás ízű, általában ennek olyan, nem azt mondom, hogy semmilyen íze van, ezt ugye a japánok nagyon szeretik hype-olni, ugye most jön a cseresznyefa virágzás időszaka, és ilyenkor náluk minden ezzel van ízesítve. Gondoltam, kóstoljuk meg, hogy vajon milyen íze lehet, és akkor természetesen egy zöld teásat is vettünk. Ezeket is majd így kibontogatom, és akkor láthatjátok, hogy hogyan néznek ki, meg lehet, hogy meg is kóstolunk egyet együtt. Amit még vettünk, de ezt nem a mai napon fogom megbontani, az egy ilyen instant miszóleves, ez az ilyen inséges napokra, akár amikor egyedül vagyok, vagy Ákos van egyedül itthon, és ugye ebédre valami kell, és nem maradt tegnapról semmi. Na, értitek? Szóval azért szoktunk néha ilyenhez nyúlni, úgyhogy megnézzük, megkóstoljuk majd. Ugye tudjátok, legalábbis akik már jó régóta néztek, hogy nagyon sokszor szoktunk csinálni miszólevest. És ugye a miszóleves is olyan, hogy ugye a paszta az alapja az egésznek, meg ugye dasit kell hozzárakni, és akkor van egy ilyen nagyon ízletes kis alapléd, és ugye azt kell úgymond egy kicsit feldobni hagymával, tofuval, gombával, tehát tényleg sokféle mindennel lehet feldobni, és akkor az egyik ilyen feltét, ilyen díszítés akár, annak is lehet mondani, de egy ilyen ízesítő elem, az a wakame, ez ugye alga, és ez ki van szárítva, és amikor ugye belerakod a forró miszólevesbe, akkor nyílik szét, vagy olvad fel, nem tudom, hogyan mondjam. Ezt majd biztos, hogy valamelyik miket ettünkben fogjátok látni, mert szeretném minél előbb kipróbálni. Szoktunk ugye Ázsia boltba járni, és nem mindig kapható ebben a formában, hogy ugye miszólevesbe ilyen toppingnak, ilyen ízesítésnek ugye belerakni. Úgyhogy ezt lehet, hogy még a héten valamikor csinálok egy kis miszólevest, és akkor ahhoz kipróbálom. Tésztafélék, ugye lehetett venni udontésztát, mi udontésztát vettünk, és lehetett venni szobatésztát. Szobatésztánk az nekünk van itthon, csak hogy megmutassam. Ez még konkrétan az előző Ázsia boltos vásárlásból van, viszont az udontészta az elfogyott teljesen. Ami ez egy kicsit különbözik attól, amit mi venni szoktunk, hogy ezek ilyen lapos udontészták, és mi általában a kereket szoktuk venni, de attól még valószínűleg ugyanazt a funkciót látja el. Ezek ugye rizstészták, tehát hogyha te gluténérzékeny vagy, akkor ez egy jó alternatíva neked. Akkor nasik terén, hát tudjátok jól, akik nézik a bevásárlásaimat, hogy
Nem nagyon szoktunk venni mi rákcsákat, csokikat, meg hasonló. Nagy ritkán, ugye, ha vendégek jönnek, akkor van itthon chips. És max, hogyha vannak valami újdonságok, hogy esetleg azt megkóstolni, de amúgy meg nem a rendszeres heti bevásárlásunk része az, hogy ilyen nasikat vegyünk, viszont imádjuk a zöld teát, úgyhogy ezt a pokis zöld teát, ezt megvettük. Azért hozzáteszem, hogy így zöld teás pokit már nagyon sok helyen lehet venni, nem csak Ázsia boltokban, tehát elég elterjedt már. Tervezünk majd a közeljövőben Ázsia boltba amúgy elmenni egy ilyen nagyobb bevásárlásra, mert amúgy kezdünk kifogyni dolgokból, és ugye ott van, hogy néha veszünk ilyet, de most ugye nem megyünk, akkor gondoltam, megmutatom, hogy néz ki. Akkor a másik, hát ezt valószínűleg csak az Ákos fogja enni, ezek ugye ilyen nagyon csípős chipsek, úgyhogy egyet vett magának. Kétféle volt, igazából mindegyikre az van írva, hogy cheapers, szóval nem tudom, hogy mi a különbség, de a lényeg, hogy rajta van egy néni vagy egy bácsi, aki nagyon ordít attól, hogy csípős a chips, akkor feltételezem, hogy az nem nekem való. Amit viszont inkább úgy magamnak vettem, meg hát azért gondolom Ákos is megkóstolja, ezek ilyen rizspuffancsok, ilyen kis pici rizspuffancsok, különbözőféle ízesítés feltételezem, mert mindenféle forma, szín van benne. Ez úgy nagyon érdekel, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez milyen. A nap folyamán, amiket úgy megkóstolgatunk, azt mindenképpen felveszem, hogy lássátok, és igyekszem minél hamarabb kirakni ezt a videót nektek, hogy ha esetleg kedvet kaptok valamelyikhez, akkor ti is meg tudjátok venni. Amit még hozzátennék, hogy ugye mi nem vettünk olyanokat, hogy szószok, tehát ilyen teriyaki szósz, gyoza szósz, meg nem tudom milyenféle szószok voltak még. Én ezeket ugye itthon mind megcsinálom, mert ugye a legtöbbnek ugye a szójaszósz, a mirin, a cukor, a szake, ezek az alapjai, és ezek közül nekem mindegyikből van ugye üveggel, ezáltal én ugye ezeket így összekeverem. Viszont ugye nektek, ha most ugye veszel egy ilyen gyózát, és ugye meg is tetszik, és esetleg a fagyasztottból is veszel, akkor, és nincs otthon szójaszószod, akkor persze nyugodtan vedd meg az ehhez való szószt, amit ugye árulnak, nagyon sokáig eláll, tehát nem kell attól megijedni, hogy most ezt nem tudod elfogyasztani, mert amúgy most például egy ilyen adaghoz, ami ez a 240 g, én egy evőkanál szójaszószt, egy evőkanál mirint keverek be, és az bőven elég ahhoz, hogy ezt elfogyasztjam. Tehát nem sokat kell ugye használni belőle. Tényleg csak egy picit kell ugye belemártogatni, hogy ugye kapjon egy plusz ízt ugye a húsos batyú. Ugyanez a teriyaki szószra is, tehát az amúgy nagyon sokféle plusz ételhez tud ilyen ízesítést adni, tehát hogyha húsit szeretnél bepácolni. Nem olyan nagy üvegekben vannak, de ugye lehet, hogy nem mered megvenni, mert hogy mire használod el. Tényleg csirkét ízesíteni vele a legjobb dolog, bepácolod egy kicsit, 1-2 órát hagyod állni, és utána úgy sütöd ki, nagyon finom. Meg amiket ugye nem vettem, azok a mocsik. Nagyon szeretem a mocsit, viszont nekem ezek a fajták nem annyira jönnek be, ezért most ugye nem vettem, hogy megmutassam, mert talán egyszer egy Ázsia boltos vásárlásnál vettem ilyen demonstrálásképpen, hogy megmutassam, hogy hogyan is néz ki egy ilyen mocsi, aminek ugye úgymond rizsliszta az alapja, ez egy ilyen ruganyos tészta, ami ugye meg van töltve valamivel. Ettől függetlenül azt gondolom, hogy nagyon tetszett úgymond a kínálat, amit most a Lidl nyújtott így az ázsiai ízvilágok terén, főleg, hogy ilyen wakame salátát is, meg hasonlót lehetett venni, tehát tényleg jó látni, hogy most úgymond vannak ezek a különlegesebb dolgok, mert nem emlékszem, és javítsatok ki, hogy lette volna máskor is kifejezetten japán hetek. Ázsiai hetek szoktak lenni, de hogy japán hetek legyenek, nekem ez nem rémlik, aztán lehet, hogy csak én elkerültem eddig mindig. Úgyhogy bízom benne, hogy esetleg sikeres lesz, és lesz majd máskor is. Akkor a következő az lesz, hogy ezeket is elrakom, megbeszéljük, hogy úgymond akkor mennyibe került, akár azt is, hogy ugye külön összesen most csak a japán termékek miatt ugye mennyit fizettem. Eddig ugye mindegyiknél láttátok külön-külön az árakat, de egybe is szerintem jó látni, és akkor megtervezzük a jövő heti menüt, illetve utána fogjátok látni azt, hogy ebédre ugye ezeket a termékeket hogyan fogyasztottuk el, és hogy akkor ezek milyenek is igazából, úgyhogy érkezem a menütervezéssel. Na, itt is vagyok. Összesen 26.497 forintot fizettem, és ebből 10.687 forint volt csak a japán termékek. Most ugye mondhatnák azt, hogy ezek nélkül is meg lehetnénk,
és ez így van. Persze akkor valamit kellett volna ugye vegyek, hogy a mai napon ugye enni ebédre, de az valószínűleg nem 10 000 forint lett volna. De én azt gondolom, hogy azért nem mindig van ez, hogy ilyen termékek vannak, és hogy ugye ezekre így költök. Tehát akik már néznek egy jó ideje, tudhatják azt, hogy azért eléggé tudatosan vásárolok, és odafigyelek az árakra, amennyire lehet, ezért ettől függetlenül azért nem szeretnénk megvonni magunktól mindent. Most úgy döntöttünk, hogy azért japán hetek vannak, ez sincsen minden nap, akkor nézzük meg, hogy mik vannak, és hogy mi az, amit esetleg meg szeretnénk kóstolni, szóval nem bánom rá egyáltalán a pénzt. Térjünk rá akkor a heti menüre. Amit ugye említettem már, az az, hogy mákosgubát szeretnék csinálni, és ehhez ugye mákot vettem már, meg van tojás, meg tej. Kiflit nem vettem még, azt szerintem majd csak holnap vagy holnap után szaladok ki megvenni, mert ugye majd csak később szeretném csinálni, valamikor a hét másik felében, és akkor hagyni, hogy ugye egy kicsit így megszikkadjon. Úgyhogy az lesz majd még terven, tehát amiatt majd kiszaladok, majd lehet, hogy akkor, hogy ha megyek vissza csütörtökön a Lidlbe ugye az olívaolajom miatt, akkor veszek majd kiflit. És akkor a mai napon ugyebár a japán ételeket fogjuk elfogyasztani ebédre. A holnapi napon viszont lencsét csinálok, lencse főzeléket, ugye láthattátok, hogy megvettem a lencsét, és ahhoz vettem amúgy a füstölt kolozsvári szalonnát is, illetve ugye hagymát vettem, és nem is nagyon lesz más hozzá így feltét, tehát nem vettem pluszba virslit, mert az a hús, ami belekerül, az úgy bőven elég, és ma fogok újra ismételten kenyeret is bedagasztani, úgyhogy lesz friss kovászos kenyér a lencsefőzelékhez, úgyhogy az úgy bőven elég lesz. És ezt biztosan másnap is fogjuk enni, hisz ugye az egész zacskó lencsét fogom megcsinálni. Én úgy szoktam, hogy előző nap este, tehát már ma este beáztatom, és akkor ebédig ugye bőven van ideje megszívni magát, és hát abból kétszer minimum eszünk, ha nem többször. Úgyhogy az lesz legalább 2 napig az ebéd. A következő étel az egy ilyen egyszerű, szaftos, hagymás sertés karaj lesz, ilyen szeletelt, mert ugye múltkor elszaladtam emiatt a Lidlbe, 2 csomaggal is vettem, mert akciós volt, egyet veszek csak majd elő, és bulgurral szeretném majd fogyasztani, és még mindig van savanyú ubink, amit ugye múltkor vettem, hogy legyen hozzá valami savanyúság. Azt viszont szerintem majd bulgurból is annyit csinálok csak, hogy így egyszerre el is fogyjon, és akkor az csak egy napi étel. És akkor szeretnék csinálni indiai csirkét, a saját készítésű indiai csirkémet, mert persze szoktunk venni ilyen kész szószokat is, az tényleg ilyen ínséges napokra, amikor nincs idő még egy kis szószt is összeállítani, de a lényeg, hogy a saját kis indiai csirkereceptemet szeretném majd megcsinálni, illetve a kovászból szeretnék csinálni hozzá nánt megint. Ugye múltkor a kovászos kísérletezős videómban is már csináltam, viszont az nem lett annyira jó, úgyhogy szeretnék vele megint megpróbálkozni, viszont most a saját indiai csirkémet megcsinálni hozzá. Ugye emiatt vettem ezt a nagy csirkét, viszont ugye azt majd elfelezem, és a fél csirke az bőven elég lesz ahhoz az ételhez. Úgyhogy szerintem majd ezzel az indiaival zárjuk a hetet. Általában szokott amúgy abból is maradni legalább egy adag, majd meglátjuk, ha nem marad, az sem probléma, de most ezeket tervezem egyelőre. Még nem tudom, hogy melyik nap lesz a mákosguba, lehet, hogy a hagymás szaftos húsis napra tervezem a mákosgubát, majd meglátjuk. Nem biztos, hogy most ezek közül mindegyiket fogom dokumentálni, attól függ, hogy hogyan alakul a hét, egy kicsit mozgalmasabbnak tűnik, úgyhogy nem biztos, hogy úgy lenne időm mindent videózni, de a múltkori videómban is mondtam, hogy biztos, hogy fotózom az ételeket, kirakom őket Instára, szinte majdnem mindegyiket, úgyhogy ha nem szeretnétek azokról lemaradni, akkor ott is bekövethettek. Úgyhogy egyelőre ez lenne a menü, így a következő pár napra. Hétvégékkel azért nem szoktam még úgy számolni, mert az általában szerda-csütörtök körül alakul ki úgy is, hogy itthon vagyunk-e, hogyan vagyunk itthon, stb. Ott majd akkor mindig improvizálok, hogy akkor mi legyen az ebéd. Ez lett volna akkor a menütervezés, így a következő pár napra. Érkezem akkor az ebéddel. El is készült minden nagyon gusztának tűnik, reméljük, hogy az íze is jó lesz. Első körben kóstoljuk meg ezeket a csirke nyársakat, ami ugye ilyen szójaszószos pácban van. Nagyon kellemes, kicsit édeses illata van.
Finom, nagyon puha a husi, nagyon jó ez a pác, mi ezt ugye nagyon szeretjük. Ez egy ilyen édes szójaszószos pác. Ez annyi, hogy ez egy főre elég, de szerintem ahhoz, hogy jól lakjál vele, mindenképpen kell ugye rizst kifőzni mellé, ahogyan most mi is tettük. Ez nagyon jó, ez tényleg szinte ugyanaz, mint amit a metróban is szoktunk venni, ízre legalábbis. Ha már rizsről van szó, amit talán nem említettem, hogy nem vettünk ilyen rizs feltétet, volt aki kettőféle ilyen kis dobozocska, amiben van egy fűszerkeverék, és azzal ugye meg lehet ízesíteni a rizst. Azért nem vettünk, mert nekünk ilyen van most itthon, és most feleslegesen nem akartam venni még egyet, viszont gondoltam, megmutatom, hogy ezek ugye hogy néznek ki, vagy hogy mi is ezeknek a céljuk. Amit a Lidlben lehet kapni, ott az egyik fűszeresebb, a másik meg gondolom egy kicsit ilyen neutrálisabb ízű, de a lényeg, hogy egy pici sósságot is ad a rizsnek. Ezt ide a tetejére kell csak így rászórni, egyrészt egyfajta díszítés is. Ez, amit mi vettünk, ezt valamelyik Ázsia boltban vettük itt Pesten, azt hiszem, de már nem vagyok benne biztos, lehet, hogy Japánból hoztuk. Ilyet ugye akkor érdemes rászórni, hogyha ugye a rizst nem kevered össze semmivel, vagy nem úgy rakod a főétel mellé, hogy ott van egy tálban vele, mert ugye így jön ki jobban ennek az íze. Szeretjük így ízesíteni vele mi is a rizst. A következő, az legyen egy hideg dolog, legyen ez a tapasz jellegű, vagy hát ennek nevezték, tapasz jellegű étel, ez a rákocska. Nagyon finom, de szerintem semmi extra, meg nem mondanám, hogy kifejezetten japánosnak, talán lehet, hogy így ezt is mondhatom, hogy ugye attól, hogy csilis kókuszos, kicsit ugye eltér a japán ízvilágtól, de különlegesnek tartottuk, ezért ugye megvettük. Nagyon finom, nem bánom, hogy megvettük, de nem sok köze van a japán ízvilághoz. Akkor a húsos batyuk, láthattátok, vagy hát valószínűleg mutatom itt közben, hogy hogyan is készítettem ugyebár, és miközben csomagoltam ki, akkor vettem észre, hogy konkrétan van hozzá ez a mártogatós szósz. Amúgy nagyon finom. Általában nem szoktak mindig úgy ízleni az ilyen előre készített gyózák, mert vagy a töltelékkel nem vagyok annyira elégedett, vagy esetleg a tésztának az állaga. Kíváncsi vagyok amúgy tényleg nagyon arra, hogy a fagyasztott részlegen talált gyóza, hogy az milyen lehet. Lehet, hogy még el fogok csábulni amiatt. De ez nagyon finom, ez ugye a csirkés-zöldséges verzió, és amúgy tényleg ilyen szempontból, hogy nem kell vegyél plusz szószt, ez nagyon jó, hogy ugye jár hozzá. És akkor az utolsó, amit megkóstolok, ez ugye a tészta, ez az udonos csirkés tészta, amit az Ákos választott. Az nem is nagyon volt ráírva, azt hiszem a csomagolásra, hogy ennek úgy milyen íze van. Ó, oké. Most megszagoltam, és inkább gyömbéres illata van. Gyömbéres szójaszósz ízvilág dominál nagyon, és egy picit ismételten itt is az édesebb irányba megy át, de amúgy meg nagyon kellemes, nem csípős ugye egyáltalán, és itt is ugyanaz az udon tészta van, mint amit ugye vettünk, mint száraz tészta, hogy ez inkább ez a laposabb verzió. A csirke is jó. Van benne piros paprika, hagyma, meg mondom, ez a gyömbér, nagyon jó kis ízvilág. Ez egy kicsit már inkább egy kínai ízvilághoz hasonlít, vagy legalábbis az a kínai, amit ugye nálunk lehet kapni. Azt kell, hogy mondjam, hogy mindegyik nagyon ízlett, amit itt kóstoltunk, de természetesen jövök még egy-két nasinak a kóstolásával, úgyhogy gyert, érkezem. Na és akkor zárásképpen arra gondoltam, hogy 3 dolgot megkóstolunk, ezt a cseresznyefa virágízű illatú, nem tudom, joghurtot, ezt a nagyon csípős chipset, illetve ezeket a rizs puffancsokat. A pokkit azért gondoltam, hogy talán nem kóstoljuk meg, mert az máskor is lehet venni, meg más helyen is lehet venni, az talán nem annyira különleges, illetve a 3 joghurt közül gondoltam, hogy egyrészt nem mind a 3-at kóstoljuk meg, és hogy talán ez a cseresznyefa virágízű az, ami a legkülönlegesebb, mert most citromos joghurtot bármikor tudsz venni, macsás ízű joghurtot talán nem, de macsás ízű dolgokat meg lehet vásárolni, szóval ezért esett erre a 3-ra a választás. Arra gondoltam, hogy legyünk túl ezen a csípős chipsen, és én is meg fogok kóstolni egyet, de drága férjem Ákos is itt van a háttérben, és meg fog kóstolni egyet, hogy neki mennyire csípős, és nekem mennyire csípős ez a chips. Illatra rendben van, szóval talán túl fogom élni. Na hajrá! Most kezdem el egy kicsit érezni azt, hogy csípős, de amúgy meg
Teljesen jó, tehát hogy még én is közben kezd a torkamra rámenni, szóval meg tudom enni, de én nekem ebből 2-3 elég, és utána már annyira ég tőle a szám, szóval nem eszek többet, de adok egyet Ákosnak is, hogy tesztelje le. Neked valószínűleg nem lesz csípős egyáltalán. Mi volt a különbség a két chips között? Ja, az fel se tűnt. Kellemes. De nem túl csípős. Azt hitted, hogy csípősebb lesz? Mertem azt hinni, Merted azt csípősebb hinni. lesz, de ez nekem pont jó. Neked jó. Oké. Akkor én erre most eszek egy kis joghurtot. Amúgy illatra, most ez hülyén hangzik, de parfüm illata van. Az az érdekes ebben az ízben, mert kint Japánban is ettünk már ilyen ízesítést, vagy hasonlót, hogy azt gondolnád, mert hogy rózsaszín színe van, hogy akkor majd eper vagy málna íze lesz, és úgy kb. Azt próbálom beképzelni, de közben meg mégsem. Tehát egy nagyon érdekes ízvilág, de én azt gondolom, hogy egy kellemes ízvilág, tehát hogyha valami különlegeset szeretnél megkóstolni, akkor hajrá! Valamiért van egy ilyen kicsit parfüm íze így utólag, hát gondolom valahogy csak el kell érni, hogy cseresznyefa íze legyen. Illatra, nem tudom, már nagyon rég szagoltam cseresznyefát, de lehet, hogy ilyesmi lehet. Na, ezt is odaadjuk Ákosnak, hogy kóstolja meg. Ne csak én nyilvánítsak véleményt. Aztán majd egyszer közkívánatra, ha szeretnétek, meg is jelenik esetleg az én videóimban is. Nem létező cseresznyefa virágzás íze van, amit Japánban is úgy adnak el, mint cseresznyefa virágzás. A nem létező virágnak az íze van. Oké, szóval a chipset azt majd jól lezárom, mert majd az este jó lesz filmnézéshez, a joghurtot meg majd megeszem, miután itt végeztünk. Na, akkor nézzük, hogy ezeknek ilyen különböző ízük van-e vajon. Megkóstolok egy ilyen zöldet. Ez talán wasabi is szeretne lenni, de nem tolakodóan csípős, úgyhogy az még úgy rendben van. Habár most így utólag, hajjaj, amúgy ilyen a wasabi, hogy csendes gyilkos. Ez a nagy piros, az inkább ilyen édesebb, sósabb, szójaszószos ízesítésű lehet. Amúgy eddig mind a kettőnek teljesen más állaga volt. Nagyon jó pofa kis snack. Szerintem legalább van benne vagy 6 vagy 7 féle különböző forma, és valószínűleg ízvilág is, mert ez például ez a kis fehér, ez egy ilyen halálgyenge rizspuffancs, de mondom, ennek nagyon finom szójaszószos íze volt, a zöld wasabi is. Most mire itt végigkeresném az összeset, hogy milyen ízű lehet, azt nem fogom megcsinálni. De a lényeg, hogy ez jó pofa tény, hogy nem olcsó, de egy ilyen kóstolásnak, hogy valami kicsit különlegesebb rizspuffancsot egyél, szerintem egy jó választás lehet. Akkor ez volt most ez a nagy japán kaland. Egy pár gondolat így lezárásképpen az az, hogy amit esetleg nem említettem még, az az, hogy mi ilyen kész sushi boxokat nem szoktunk soha venni így Lidlben, Aldiban vagy hasonló helyeken. Nem gondolom, hogy rosszak, viszont én ilyen formában, amikor már nem tudom mióta állott a lazac meg hasonló, azokat én úgy nem szívesen fogyasztanám, akkor már inkább várunk egy kicsit, gyűjtögetünk egy kicsit, és elmegyünk egy rendes helyre sushit enni. Úgyhogy mi ezért nem szoktunk ilyen helyeken venni ezeket a kész boxokat. De ettől függetlenül, amit mondtam is már a bevásárláskor, nagyon nagy a választék. Tehát azt tetszik tényleg, hogy nagyon sokféle mindent lehet megvenni, megkóstolni, hogy egy kicsit közelebb hozza az emberekhez ezt az ízvilágot. Úgyhogy nem tudom, hogy ti voltatok-e most vásárolni emiatt kifejezetten, ha igen, melyik terméket vettétek meg, mit kóstoltatok, vagy azok közül, amiket most láttatok, melyek azok, amiket ti is esetleg megkóstolnátok, írjátok meg kommentben, és mint mindig, ha tetszett a videó, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk akkor, sziasztok!